Az égiek kegyesek voltak a monostoriakhoz az elmúlt hétvégén. Szeptember 16-án hétágra sütött a nap a monostori szüreti felvonuláson. Nagy sürgésforgás fogadta a rendezvényre érkezőket. A Dózsa György Művelődési Háznál Kőrösi Flórián, a Monostori Kulturális Egyesület elnöke, és Cita János alpolgármester, a városrész önkormányzati képviselője köszöntötte a résztvevőket. Azokban a városrészekben, azokban a falvakban, ahol a szöllőnek nagy hagyománya van, a bortermelésnek, ott igenis a szüreti felvonulás, a szüreti mulatságok arról szólnak, hogy az ember megemlékezik arról, hogy a szöllőt milyen nehéz és milyen sok problémát kell legyőrni ahhoz, hogy egyáltalán lehessen szüretelni. A szüretelés követően pedig bor készítenek, és a bor már a vigadalom és a mulatságnak a jelképe. Koppány monostor, Katapán monostora arról volt híres, hogy már az Árpád korban azért jöttek ide a bencések, és építettek a mai vízműhelyén monostort, mert itt volt a szöllő. Az a szöllő itt tenyészett a dunamenti hobokon, amit még a római katonák hoztak ide, hiszen itt voltak a római végvárak, a római őrtornyok, ahol a római katonák az Ázsiából behozott szöllőt termelték és bort készítettek belőle. A monostori homokdob a történelem folyamán mindig híres volt a szöllőtermelésről. A mazsorás csoport fellépése után a várva várt szüreti felvonulás végre elindult lovasokkal, hintóval, omnibusszal. A felvonulás az egész város részt érintette, a 3 órás út során több állomáson iktattak be pihenőt. Az első állomás a Vezérek parkja volt. A népviseletbe öltözött lányok minden megállóhelyen pogácsát, zsíros kenyeret, mustot és bort kínáltak. Ez már nagyon-nagyon régi hagyomány ebbe a város részbe. Mi, amióta mi csináljuk, ez 27. éve. És szerintem minden évben nagy sikere van, várják a város részbe. És azért nem is változtatunk az útvonalon, mert így már mindenki tudja, hogy ezen a napon körülbelül ugyanabban az időben meg fogunk jelenni, és kínáljuk a új bort, a garabonciás táncegyüttes bevonja őket a táncmulatságba, úgyhogy szerintem a városrésznek ez egy nagyon kellemes színfoltja lesz. A lovasok az minden évben mondhatnám, hogy ugyanennyi, de szerencsére mindig egy kicsit bővül is. Ez azért sokon múlik, hogy kinek mi, hogy engedi meg a szabad ideje, hogy eljöjjön ide, de mindenki koncentrál arra, hogy meg tudjon ezen a napon jelenni. Idén is megválasztották a bírót és bírónét. A megtisztelő címet idén Cita Lajos és felesége Cita Kocsi Mónika nyerte el. Mi ebben a csapatban nagyon-nagyon régóta benne vagyunk, és nagy megtiszteltetés, hogy minket választottak. Mind a kettőnket. Milyen feladatokkal jár ez nektek a jövőben? Hát a jövőben igazából ugyanazokat a feladatokat látjuk el, mint eddig. Igazából a férjem alapítótag, én most már több mint 10 éve vagyok a csapat tagja, úgyhogy minden rendezvényen, reméljük a többi szüreti fesztiválon is, ugyanígy segíthetünk mindenkit, és elláthatjuk a látogatókat, akik szeretnék nézni ezt a műsort és rendezvényt. Egyébként miért tartjátok fontosnak ezt a hagyományt? Mi azért tartjuk ezt fontosnak, hogy tovább tudjuk adni a jövő nemzetékének, a kisfiamnak,
a ő kisfiának, esetleg lányának, hogy tovább tudjuk vinni. Mi ebben öltünk fel. Én ugyanennyi idős voltam, amikor az első születi felvonuláson részt vettem, és most nagy élmény, hogy mint bíró jöhet velem a kisbíróként a fiam ezen a születi felvonuláson. Igen, és nagyon örülünk neki, hogy ő is ennyire élvezi, szeret, hogyha beöltözhet, és akár ezen a rendezvényen és minden rendezvényen szeretnénk részt venni a továbbiakban is. A Garabonciás Tánc Együttes a születhez illő táncos műsorral készült. Most 5 helyszínen fogunk itt a Városnézben megjelenni. 5 helyen kínáljuk a vendégeket borral, zsíros kenyérrel, süteménnyel, és körülbelül egy 3 óra múlva visszaérkezünk a művelődési házhoz, ott pedig este 8 órától egy nagyszabású születi bált terveztünk. Ami úgy gondolom, hogy ugyancsak egy nagyszabású lesz, mert körülbelül 170-180 emberes létszámmal fog megtörténni, ahol Kapitány Péter lesz a zenész.